A kormány a Telenorral összefogva hívta életre a hipersuli programot, melynek célja a digitális kompetencia fejlesztése a magyar iskolarendszerben. Csütörtökön nyílt tanórán ismerkedtek a kezdeményezéssel és a biztonságos internet használatával a hódmezővásárhelyi diákok a Németh László Gimnázium általános iskolájában. A hipersulit bemutató sajtótájékoztatón Lázár János arra biztatta az oktatási intézményeket és a vállalatokat, hogy csatlakozzanak az államreform keretében történő informatikai fejlesztésekhez, amelyekre a következő években legalább 1 milliárd eurós támogatást biztosít az Európai Unió. Hozzátette, hogy a kormány célja, hogy 2018-ra minden háztartásban legyen szélessávú internet. Lázár szerint a kormánynak nagy felelőssége van abban is, hogy az oktatás és a tudás nemzetközi versenyképességi rangsorában erősödjenek jelenlegi pozícióink. Ennek a városnak, ugyanúgy, mint ennek az országnak, amely ásványi anyagokban és gazdasági erőforrásokban szegény, a legnagyobb lehetősége a tudás, ami az emberekben rejlik. Ezért szeretnénk a gimnáziumi oktatás színvonalát jelentős mértékben növelni a következő ötesztendőben, még azon az áron is, hogy a gimnáziumokban kötelező jelleggel igenis vissza kell állítani a fölvételi rendszert, annak érdekében, hogy aki gimnáziumba megy, eséllyel pályázhasson arra, hogy egyetemre és főiskolára kerül. A gimnáziumnak a feladata a mi kormányunk szerint első helyen és elsősorban az, hogy az egyetemi fölvételre vagy az erős főiskolai fölvételre készítsen föl. Tehát az a célunk, hogy innen a gyerekek tovább tanuljanak, elsősorban egyetemre kerüljenek. Az az iskola, ahol most vagyunk, beszállt ebbe a versenybe, még azon az áron is, hogy megválogatja a gyerekeket. Cunyiné Bertalan Judit, az Emberi Erőforrások Minisztériumának köznevelési államtitkára elmondta, a hipersuli az internet biztonságos használatát és a tanulás elősegítését szolgálja. A digitális kompetenciák területén a magyar gyerekek teljesítménye, és most már sajnos az OECD által mutatott mérésünk is van, nem megfelelő. Ezért ebben lépni kellett, és hasonló együttműködések születtek már meg, mint a Telenorral is, amely során a digitális kompetenciák fejlesztésére helyezzük a jövőben, mind az oktatás módszertana, mind pedig a tankönyvek, tananyagok fejlesztése során a hangsúlyt. Krisztofer Laska vezérigazgató a Telenor társadalmi felelősségvállalásáról beszélt. Kifejtette azt is, hogy az esélyegyenlőség megteremtése a digitális szakadék csökkentése érdekében fogott bele a program kidolgozásába. Tervei szerint a rendszerrel akár a betegség miatt otthon maradó gyermekek is bekapcsolódhatnak a későbbiekben a tanulásba. Az álmom az, hogy néhány év múlva nemzetközi összehasonlításban Magyarország az egyik bezzeg országgá válik digitális megoldások alkalmazása tekintetében. A hipersuli programhoz eddig az országban 5 iskola csatlakozott. 350 diák számára tették elérhetővé az oktatásban a hipernet kapcsolattal rendelkező táblagépeket. Hódmezővásárhelyen 7 pedagógus irányításával 83 tanuló vesz részt a programban.